101 km/h a beesési tempó. Minden versenyautó csomitartóján a telemetriás rendszer méri a beesési sebességet, a beesési szöget, az átlagszöget. Ezáltal is segít a sportbíróknak. Tehát minden versenyző 2 karikát fut, jól mondom? Tángó. Figyelj! 1, 2, 3! Nagy tapsot nekik! Szegyka elő! Szeredi Lackó! És Zángó! Junior Zoltán mögötte az E46-tal! Hogy de gyönyörű! Jó a közönség, köszönjük szépen! Ő például kapta a napszulást, mint én. És Szentgyörgyi Fanni. Oszi van elő, Fanni mögötte. Itt is jó a tempó, 96 km/h a beesési kilón. Ojojoj, Fannika! Stott ügyélájes! Mit csinálsz, babám? Tessék bátorított lassot tolni Fanninak! Nagy tapsot kérünk Szentgyörgyi Fanninak! És már a startban vannak, el is indultak. És Fanni előn. 92-vel. Gyerünk Fanni, baby! És nagyon eltávolodik. De a telemetriás rendszer nézi az átlagszöget, a beesési szöget. A tempót. No nézzük! Kap egy intést a követő, hogy lemaradt egyébként. Dádát. Nézzük! Jó a tempó! 100! Kereken 100 km/h a beesési tempó km/h-ban. De Szümi már megint nagyon lemaradt, mint a móra való! Mi van vele, Zsoltika? Diszkrétebben, jó? Úgy nem megy. ban vagyunk, és most tényleg a második futam következik ebből a Cizóból. Most Fábián Zsolti lesz elől, azaz Zünés Sándor Ádám követi. A félszemű Nissan 200 SX-szel. Hát rajta van. A tempó 93 km/h. Erről beszéltem, látod mennyire jön rám a kanyarba? Ez az igazi csúlyzó, gyerekek! Ez a lényeg! Gyönyörű a vége! Ágyában fékez is kellett. Na de majd a telemetriás rendszer is segít a sportbíróknak, hogy ki lesz a továbbjutó. 5. volt a kvalifikáció, míg 12. az ő ellentele. Túróc Járpin, nézzük! A 2 feles turbós E46, meg az M3-as E36-os BMW. Árpika lemaradt egy picikét. Volt egy kiegyenesítés. Nem volt szép a terhelésváltás. Fincsi. Megérdemelt ez szólni a taps, jó? Károly Peti. Károly Petinek és Túróczy Árpinak elől az E36-os, M3-as, tehát 3-2 sor 6, szívó, míg az E46. Egy 2 feles turbós, 1 észé motoros. Árpi elől, mögötte Peti. Aj, de látványos, de jól néz ki! Hát nem lennék sportbíró. Nálam közönségdíjas mind a 2. És már is startban vannak. Jobb alsó sorokba kell, 29, amikor veszik közben... Zajec Peti megy elől a zöld BK-val. Ami nem más, mint kőkemény E30-as BMW. Krejsztovi megérkezik szépen. Ott van mellette ez Cuizó, gyerekek. Ez lesz az.
Egy bátorító tapsot toljatok, légy szíves a pilótáknak. Nagyon szépen dolgoztak, nagyon jó kör volt. No hát akkor jön a következő párosunk. Rész van elő, Zajac Peti mögötte. azaz, zöldék a követőbe. Nézzük a sebességet, 96 km/h a beesési tempó. A két kőkemény E30-as BMW. És már érkeznek is, fölbögtek a motorok. Figyelj, mire előjön a süsű! Ott a süsű, Csuka Gyuszival! Speed Drift Team, Kuti Customs, 44V8, az E30-as bömös! Gyerünk Gyuszika, a bírsa, alma pálinka legyen veled! Vaj, de gyönyörű! Ő apának a barátja, a süsű. Süsű a sárkány, okádja a füstöt magából. Na figyeljétek! Követi, mint az árnyék. Oda néz, oda néz! Jó a tempó! Esnek be. Majdnem 100-zal! Gyuszika nagyon rajta van, Imin. Volt egy kis terhelésváltás hívó, de Imi megpörgött sajnos! Állj, de kár érte! Na ilyen ez a sport, kérem szépen, Gyuszinak a terhelésváltásnál elfogyott a tempó, a lendület, és ezáltal kerülhetett volna teljesen vesztes helyzetben, de mi történt? Megpördült. Imi sorsát utána driftetett és ment tovább, tehát ő is teljesen jól csinálta. Tehát Bolcsik Oszi elől az E30-assal, míg Kenyér jön majd mögötte az E36 kupéval. A Békés megyei Csibész. Na nézzük, mennyi lesz a beesési tempó km/h-ban. Féllel mennek, hallod? Szépen telegeti mind a ketten a BMW-t, Markom Racing! Bíróton segít a telemetriás rendszer, ami nézi a beesési tempót, szöget, átlagszöget. Viszont tetszik nekem ez a V8-as hörgés. Hogy most a 4-es vagy a 4.4-esnek van szebb hangja, azt nem tudom eldönteni. Nem hang nélkül, a telefonon nem volt térereje. Akkor hang nélkül volt. A hang nélkül volt, az tegnap volt, ez egy 488-as volt, 390 volt, 670 watt filcső, barátnőnél ismerem. Figyelj oda, öccse! Láttalak a Lamborghini-vel. Gyerünk Kenyér, gyerünk Oszi! Markom Racing! Szépen egymás mellett voltak. Neked tetszett, és a közönségnek nagy tapsot kérünk nekik! Nagyon kis közönség vagytok, köszönjük szépen! Mind a kettő egyézi turbó. Tehát kettő feles turbós mind a kettő gépjármű. A Nissan 200 SX, amely kacsint a kislányomra. Ő van elő, mögötte Kárai Exkluzív Racing Cast, Kárai Petya! Az Orosházai Csibész. És Sándor Ádám. Ő van elő a Nissan 200 SX-szel. Szintén egyézi motor, tehát kettő feles turbós mind a kettő. Ocsi, ott egy repülő, az is jön. Ez Cessna gyerekek. Most. Elő Kárai Peti. Mögötte pedig Sándor Ádám. Nissan 200 SX, mind a kettőben kettő feles turbomotor, gyönyörűen terelgetik a gépjárművet. Nekem tetszik a beesési szögek egész közel egymáshoz. De nézzük, hogy a sportbírók kit engedett tovább a top 4-be. Most lehetett jól látni azt, hogy a Nissan folyamatosan helyezte az orrát, folyamatosan dolgozott a kormánnyal, míg a BMW elől szinte egy kormányíven végigment ott a hátsó íven, de hát ez nem biztos, hogy annyira számít, mindjárt a bírók megmondják.
Jönnek már visszahívásban. Visszaelő, azt a szentségig, de keményen megindította. És tehát Kálai lesz most elől, a BMW-vel Sándor Ádám pedig ő. Ami nem más, mint egy E46-os Bereg 2 feles turbós, 1 WC motor, szintúgy Sándor úr Nissan 200 SX-ben, Károly Exclusive Racing Cars Orosháza. Ők is fenn vannak a Facebookon, oly, de közel volt! Ez pályelhagyás volt? A tét a top 4 megkerülés. Ha jól látom, Kálozi Peti van előrébb, az E36-os bömössel, Markom Racing színeiben, mögötte pedig Kreisz Tomi, jól mondott Fittikém. Kreisz Zsolti tesója. Kreisz Tomi, aha, persze. Névrokonok. És jönnek! De mennyivel? Ó, 102 km/h beesési tempó, nagyon tempósan közelednek a külső profi íven. Elől a Markom Racing-es E36-os BMW-vel, Kálozi Peti, mögötte Kreisz Tomi az E30-as BMW-vel. Mindenki tapsoljon, gyerekek, a vége kemény volt. Megérdemlik a tapsot, nagyon látványos küzdelem volt itt Szújzóban. És elő Kreisz Tomi, mögötte Kálozi Peti. E30 versus E36 BMW. Mi van Kálozi úr? Nagyon le vagyunk maradva. Lépjünk a gázpedára. Ide közel volt az a fal. Ajajajajaj, Petikem, nagyon sajnálom. Egyhangú pontozással a fehér E30-as BMW-vel Kreisz Tomi került a top 4-be. Gratulálunk! Zángóik most nem pörgetik, azt mondják, hogy a top 4-ben van a srác, akkor megérdemel, ami nem bízza el magát, érted? Ezt simán kellene hozni, a Csuka Gyuszi meg majd annyira odavág a kis szemfogaival. Na figyelj! Elő Zángó Zoli mögötte Csuka Gyuszi a süsüvel! Keresztben adták rendesen! Az E46 meg a 44V8 E30 BMW. Süsüké picit lemaradtál. Én ebből érzek némi nemű előnyt, de majd a bírók megmondják. Szerintem Zoli. Hát sajnálatos módon Róna Petya 2 easy motoros, 650 lovas S14 Silviája, nem. Úgy csak az autót Nissan Silvia, hallod, mint anyád? Nissan Silviája nem tud jönni. De jön viszont Csuka Gyuszi a süsüvel, mögötte Zángó Zoli az E46 BMW-vel. Zángó Pitbull Zoli nem fogja hagyni most magát. Ő a junior, tehát a fiatalabbik, akinél eddig volt az előny, nézzük meg, tudja tartani az előnyét. Oda tette magát Csuka Gyuszi egyébként. De az előző csata az olyan súlyjal szólt bele, kérem szépen, a végeredménybe. Gyuszi jó volt most, de egy nagyon picivel tovább jutó, nem hallom a himnusz, Zángó Zoli! És a készszámolnak jöhetnek, Bócsi már ott áll, 45-ös lábával alig várja, hogy nyomja a gázpedált. Az E30-as Markom Racing-es bömösnek. Azaz! Bócsik Oszi a top 4-ben Kreisz Tamás ellen. Azt kell tudnotok, hogy Bócsik Oszi a 4 liter V8. második helyen kvalizott, míg az ellenfele Kreisz Tomi
a 11. helyen. És mégis Valizott, és most itt vannak egymással szemben a top 4-ben. Elő van Oszi. Markom Racing színekben. Mögötte Kreisz úr, mind a ketten E30-os BMW-kkel. Hű, de kemoly! Tiszta egyszerre kezdték meg. Nagyon szépen egymás mellett. Neked tetszenek a szögek, de hát én nem vagyok sportbíró. Én nem tudom eltölteni fitni, hallom, mind a kettőt tetszett. És gyerekek, hátra van még a pro kategória, a top 16-ja. És ott az a kisrác, amik a pedálossal nyomja. Nézd, pirossal kiva. Király, a jövő nemzedék. Ő már most, figyelj! Hopp, egy bója! Megindításnak pattintott egy bóját. Kreisz Tomi és Bócsik Oszi. Hát megint nem tudom eldönteni, hallod? Nagyon szoros lesz, Fittikén, nagyon szoros lesz, Annyit hallottam, hogy very nice. Hogy kikerüljött a döntőbe, nagyon szoros. Király. Azaz, bizony, Jimmy, jó? Király. Akkor jön a király! Így van. Simultán Sándor szabadon. Ádámon legnagyobb tehet, mind a kettőnek jó legyen. Na figyelj! De jó a tempó, 104 jelestek be! 104 km/h, nagyon tempós a cuizó csata. Elön Zoli, mögötte Sándor Ádám, a félszemű Nissannal. Mind a kettő, hú, de profi! Megérdemelten kerültek. Eddig a top 4-be, de kikerül majd a döntőbe. És ha jól tudom, ebben egy Skyline Turbo van. De már jön is Sándor Ádám és Zángó Zoltán Junior. Úgy, de tempósak! Sebesség 100 km/h. Zolika lemaradt egy picikét. De gyönyörű szögbe jönnek. Nekem tetszett a terelésváltás. De én nem vagyok sportbíró. Úgy lecsütt a végén. Végén fékeznie kellett Zángó úrnak. Figyelj, én azt mondom, azért Sándor Ádi szépen összehúzta a púzóját, és egy elég komoly kört oda retyintett, de hogy elég lesz ez, mindjárt kiderül. És oda egy cuizó következik, mégpedig Sándor Ádám Bócsik Oszkár ellen. Markom Racing, E30-as bömös, 4 liter V8, Bócsik Oszival. Míg Sándor Ádám, egy AC motoros, tehát 2 feles turbós. Félszemű kacsintós Nissanja. Oly, de jó tempó! Közel 100 km/h, Oszi elől! Sándor Ádám követi! Oda nézzük! Kinek szebb a terelésváltás? Kinek jobb a tempó? Mennyire közel tudok menni egymáshoz? Ó, de gyönyörű a vége! Jaj, de jó! Nagy tapsot a közönségtől, mert megérdemlik mind a ketten! Cuizó! Milyen a hálás a közönség, látod? Köszönjük szépen! A versenyzők nevében. Helycserés, támadás. Megászabó a történet, de majd meglátjuk, kérem szépen. Semmi sincs eldőlve ebben a műfajban, addig, amíg a két kör nincs lezárva. Eddig egy hangya pénisztja különbség. Se. Se. Annyira kicsi. Adok-kapok van. Elő Sándor úr, mögötte Bócsik úr. Tempó, megint közel 100 km/h a beesési vonalnál. Józan paraszti nem szakít a szememmel, én úgy láttam, hogy a Nissan nekem ráment lesz, jobban tetszett. Hogy láttad, Fitti? Én nem láttam semmit a füsttől. De gyönyörűen terelgetik mind a ketten a bömöst. Elő Zoli, mögötte Tomi.
Én nem tudnám megmondani, hogy Fitti, rendesen bajban vagyok. Kérem szépen, már is indulnak a második körre, amikor Elő Kreisz Tomi, mögötte ifjabb Zángó Zoltán. Ennyire komoly! Nagy tapsot kérünk Kreisz Tominak és Zángó Zolinak! Szép volt! úgy hallom, hogy van döntés, kérem szépen. Itt a Semi-Pro döntője véget ért így. De nem áruljuk el, hogy mi a végeredmény, legyen meglepetés, hiszen minden nézőt várunk majd a díjátadóhoz, ahol kiderül, hogy ki lett a Semi-Pro harmadik, második, illetve győztese.